olyat iszok. Zoli bátyám. Én bort iszok. Bence! Na nyomjad, Zoli! Áhá! Tessék? Ki vezet haza? Te! Te számból jöhet haza felé. Nagy a Én szerelem! szánkóban Nagy a szerelem oldaléknál! Beindult a Mama Project! De már kifejlett példánja. Tisztán iszod a viszkit. Nagyon, nagyon jó. De mit tudod? Mi lesz ebből? Mi lenne? Fogod a szóból. Messze nem kell mennem, én nem fogok valahozni utazni. Hát mi semmi. Azért mivel iszod a viszkit? Konfektivel! Mit? Konfektivel! Legjobb. Na mi van most? Nem látom. Vagy ja nem?